Hatalmas tapsot neki! Esküszöm, én úgy hallottam, hogy azt mondta, hogy hatalmas tapsot, de mindegy, nem, ez is. Ez még nem az előadás, jó? Korrigálással kezdek, mint minden rendes előadás. Sobri Jóskát ugye nem akasztották fel, kvázi nem lett az előadásnak az a címe, hogy Sobri Jóska nyilvános akasztása. Sobri Jóska hivatalosan önkezével vetett véget az életének egy 10 párbaj során, de ne fussunk ennyire előre. Az előadásnak nem az a címe, hogy Sobri Jóska nyilvános akasztása, az, hogy nyilvános akasztás, avagy Sobri Jóska színre lép, vidámvásári vérfürdő. De még mielőtt fölvennénk a vérfürdő nadrágot és a vérfürdő sapkát, meg a vérfürdő köpenyt, hadd kérdezzem meg, ez a rendezvény az egynapos, ugye ma kezdődött? Már hogy ez a piknik része. Igen. Hogy érzik magukat? Jól. A sör hideg? Borok, fröccsök, jók? Igen. Kaja finom volt? Igen. Hogy tetszett az előadás? Jól érzik magukat? Igen. Nem hallom, még egyszer, jól érzik magukat? Igen. Ennek örülök, mert ennek most vége! Aki esetleg arra számított, hogy most itt valami hat könnyű passzív szórakozás veszi kezdetét, Noctacu folytatódik, azt ki kell, hogy ábrándítsam. Pillanatokon belül a rémület jeges vasmarka fogja az Ádám csukkánkat szorongatni. És az elménknek külön állóháborút kell folytatni, azért megőrizze ön a népségét, olyan borzalmak fognak itt elszabadulni. És nem valami holmi vidám vásári színjáték veszi kezdetét, hanem egy nyilvános akasztás. Ami elsőre talán furcsa hangzik, na jó, másodikra is, de ha belegondolunk, hogy nem is olyan régen már, úgy értem, hogy történelmi léptékkel nem is olyan régen, a szabadtéri tömegszórakoztatás vezető műfaja volt a nyilvános kivégzés. És mi történt ezzel a régi gyönyörű néphagyománnyal? Hagytuk méltatlanul kipusztulni, pirulhat az arcunk! De csak most, csak majd, csak önöknek itt élő egyenesben a Kajárpéci vízi revű három dimenzióban, mint az Avatar, csak mondom. Föl fog akasztani egy Bakonyi Betyárt, aki ugye nem Sobri Jóska lesz, mint azért az előbb mondtam. Aki úgy érzi, hogy a lelki alkata nem elég acélos az ilyen borzalmakhoz, az még most meneküljön el, mert én mosom kezem, miatt miként Pilátus. Ugyanis az első háromszor garantáltan egyenletes vérpermettel fog megfestődni, de semmi gond, mert langyos ultrás vízzel ez általában kijön. A harmadikon az ötödikig szoktak ilyen maradandó személyiségfejlődési károsodások detektálódni, és valahol hátul a gyáva szektorban ott lehet megúszni ilyen kisebb lelki sérülésekkel, hogy innentől mindenki a maga felelősségére vesz részt az akasztáson. Mint mondottam, régen egy pesgő közösségi esemény volt egy nyilvános akasztás, ahol mindenki jól érezte magát, ugye leszámítva ugye azt az egy embert. Tehát egy fecske soha nem csinált nyarat. A férfiak új ruhákat csináltattak erre az alkalommal, a nők új frizurát. Egy vidám pesgő társasági esemény volt, hogy abból a lélektani attitűdből táplálkozott, hogy az öröm legtisztább forrása a kárőröm, ezt értjük? Biztos, hogy értjük? Igen. Legtisztábbat mondtam, nem a legszebbet, a legtisztább. Mondom, hogy mi a különbség, mondok néhány példát, hogy pontosan értsük. Mondjuk vegyünk egy öröm forrást, nyerünk a lottón egy ötöst. Egyszerűen a boldogság! De maradéktalanul tiszta annak a forrása, nyugodtan örülhetünk, ugyan dehogy. Hiszen ott a probléma minden másnap reggel, hogy hogy titkoljuk el ezt a rokonok elől, ugye, akik hosszú tömegsorokban megindulnak. Töltsön körül, mert a fene megette. Vagy a születik a családban egy tündi-bindi, édi-bédi kisgyerek. Jaj, micsoda boldogság! De hagyd ne mondjam, micsoda felelősség, ugye? Fel kell nevelni, jön a tinédzserkor, ezek a megmagyarázhatatlan kérdések a szexualitásról, ugye, meg az egyre több zsepénz, kunyerálás. Már a fene megette a boldogság tiszta forrását, de ha mondjuk télen kinézek az ablakon, a szemközti járdán valaki elcsúszik, súgy beveri az órát a járda szegélybe. Amúgy nekem az égvilágon semmi hátrányom, nem származik semmi felelősséggel, nem, csak a vegytiszta boldogság. Na ezért mondom, hogy az öröm legtisztább, nem a legszebb, de a legtisztább forrása a káröröm. Mások baján való örömködés, így erre a tiszta forrásra invitálom most meg önöket, hogy hűs vizeiből közösen kortyoljunk egyet, hiszen Zsigmond Freudóta tudjuk, hogy az emberi lélek mélyén ott kuporog a vadállat. Csak arra vár, hogy egyszer kitörhessen onnan, hát engedjük szabadjára, magunk közt vagyunk. Mert az elítéltet bevezetik, nyugodtan lehet gyalázni, pocskondiázni, köpködni, dobálni, még soha senki nem tett panaszt, miután felakasztottuk. És itt van szerencsém bejelenteni, mivel egy speciális előadás erősen fogyasztja a színészállományt, az előadás után taktoborzást tartunk, érdemes meggondolni, ugye? A világot jelentő deszkák, ugye? Na szóval! Utoljára mondom, hogy aki úgy érzi, hogy a lelki alkata nem elég erős, a most következő borzalmakhoz most még elmenekülhet. Hármat számolok.
az elítéltet be fogják vezetni. Figyelem! ...98-as számú Petőfi Sándor út... Ja, nem ez, bocsánat, ez egy másik ünnepség. Tehát ott tartottam, hogy... Közhírét tétetem, hogy a több vármegyében garázdálkodó rablók kézrekerítése céljából tett eddigi hatósági intézkedések a kíván sikert nem eredményezi. És különösen, hogy az utóbbi időben bizony Sobri Juska és Betyár bandája a nyilvánosság egyfajta nem élelőszer rablók cselekedeteit, ellen a helyhatóság elfogadási parancsot adott ki. Ezen parancs foganatosítatott! Melynek folyamányaképpen egy főkapcsa Betyár Juska bandájából elfogadtatott, és ha utána számolunk, hogy több mint 180 évet ült szerencsétlen előzetesben a Gyorskocsi utcában, azonban a mai szent napon a császár és király és tatárhelyes bíróság előtt megméretetett és könnyűnek találtatott. Az ítélet pedig nem más, mint kötél általi halál, melyet csak önöknek itt élő egyenesben, brutális precizitással és véres kegyetlenséggel, három dimenzióban be fogunk mutatni. Ha valaki valamit nem ért, szóljon, leállítom, visszapörgetem, kikockázom, lelassítom. Ez interaktív, nézőbarát akasztás, jó? Tehát mire hármat számolok, az elítéltet be fogják vezetni, figyelem! Egy! Kettő! Az utolsó utáni pillanat, hogy aki úgy érzi, hogy nem bírja az ilyen brutalitást, most még elmenekülhet. Kettő és fél! Három! Figyelem! Az elítéltet vezessék elő! Elisztetek! Nem menekülsz innen! Neked már véged! Bogni fogsz te gazember! Nem most kéne imádkozni! Neked most már véged! Hallottam, hallottam! Feszültség, jobb felkeltése érdekében digitális zenészünket csöndre ide. Nem halkra, hanem csöndre. Mire hármat számolok? Az ítéletet az önök szemmel láttára brutális precizitással és véres kegyetlenséggel végre fogjuk hajtani. Figyelem! Az utolsó utáni pillanat, hogy aki nem bírja, most még elmenekülhet, mert kettő és fél, három, az ítéletet hajtsák végre! A kutya úristeni! Senki ne mozduljon, vagy mindenki keresztül lövök! Hoppá, hoppá! Váratlan dramaturgiai fordulat. Amint önök is észrevették, minden előzetes konzultációt mellőzve, váratlanul megjelent Sobri Juska Betyár vezér, hogy kiszabadítsa cimboráját szorult helyzetéből, ezért egy pillanatra fel kell, hogy függesszem az akasztást, ha nem bánják. Ugyanis Sobri Juska kezében tartja 32-es kaliberű Smith & Wesson gyártmányú marok lőfegyverét, és miként azt a jó olasz western filmekből megszoktuk, megcélozta cimborája feje fölött a kötelet, hogy egy jól irányzott lövéssel ellője azt. Nem tudom, említettem el, hogy szegény színház vagyunk, ezért én leszek az öreg színkön, ha nem bánják. Jó? Na tehát, hosszasan célozza cimborája feje fölött a kötelet, majd egy jól irányzott lövéssel... Oda célozza, egy jól irányzott lövéssel ellövi azt! Hangtopítós fegyverével a kötél elpattan. A Betyár drámai módon elfut, azaz a hóhér teátrálisan üldözőbe veszi. Csak hogy még nincs vége a drámának. Az igazi dráma csak most kezdődik, ugyanis Sobri Juska Betyár vezér. Emberére akadt a pörzekútor személyében, aki messzire hordó Mannlicher gyártmányú kincstári fegyverével megcélozta Juska központi idegrendszerét. Ez nagyon vicces, hova célozom. Juska pedig a pörzekútor szíve közepére célzott, és így álltak, hosszasan, feszülten, egymást méricskélve. Majd amikor a feszültséget már nem lehetett hova tovább fokozni, akkor a két fegyver
Pontosan egyszerre, mert már csak egy zacskó van nálam. Két fegyver pontosan egyszerre eldördült! Jóska golyója épp szíven találta a pörzekútot, aki minden szerény színészi tehetségét bevetve haldokolni kezdett, és miként a Szerengeti Nemzeti Parkban az elefántok elvonult egy titkos helyre meghalni. Csak hogy... Pörzekútor fegyverével kilőbb lövedék, ezt most az önök kedvén lassítva mutatom, de higgyék el, 1200 méter per szekundum négyzet gyorsulással szágult Sobri Jóska koponya csontja irányába, és amikor már csak 3 centire van attól, hogy kilocsatja az agyvelejét, mi történt? Pauz. Leállítom a jelenetet. 2019-ben vagyunk, ugyanis Sobri Jóska fején átcikázott egy gondolat. Bár egyelőre még csak egy gondolat cikázott át a fején. Arra gondolt, hogy azt a pici kalapos Jézus, hát ezt jegyezzük meg, mert ez volt a kedvenc szavajárása. Azt a pici kalapos Jézussát neki. Ebből még itt valami baj lehet, még a végén fűbe harapok. Na és ebben a halál közeli drámai pillanatban, ma már egyszer említettem Sigmund Freudot, hadd citáljam ide még egyszer, hogy tartja a humán lélektan, hogy halál közeli pillanatban mi történik az emberrel, segítek, ilyenkor úgy tartjuk, hogy egy szempillantás alatt lepereg a szemünk előtt, hogy egész addigi életünknek a filmje, ugye hallottuk már ezt. Na, van szerencsém bejelenteni, hogy ezt a filmet fogjuk most akkor megnézni, ami épp az előbb lepergett Jóska szeme előtt. Idősebbek talán még emlékeznek rá, Győri lemezárógyár kiváló terméke. Segítetek nekem? Láttatok már ilyet? Azt kell hazudni, hogy igen. Igen, jaj, de jó, tökös. Igen, lerakom ide. Látod az oldalán a kis fehér tekercet? Azt kell előre tekerni, jó? Úgy csak a halad a történet. Meg azt látod, hogy nem jut eszembe valami, mert ugye a vaszkuláris demencia az engem is kerülget. Akkor tekersz, és akkor túlbillennek ezen. Látom meg, hogy kicsit szerepelme. Hogy hínak, édes lányom? Hogy? Rozi, na figyelj rám, Rozi! Látom meg, vagy szeppen van, akkor az első tekerés még nem éles tekerés, jó? Ez egy ilyen kvázi próbatekerés, ide figyelj rám, próbatekerés, jó? Mint egy állásinterjú, oké? Okay? Figyelj oda, mert nyugdíjas állás, jó? Ennek még nincs tétje, próbatekerés. Figyelj rám, idősebbek, régen mi volt a moziban mindig a nagy film előtt? A Híradó, így van, a vappali mindent lát, teked, Rozi! Hogy érzed, menni fog? Gratulálunk, nagy tapsot kérek a mozigépészünknek, Rozinak! Aj, Rozikám, kibírj ezt gépésszel, mi? Na figyelj! Akkor kezdődik az éles tekerés, innentől te melózol a végén, én számlázok, idáig szeretek mindig eljutni. Tekerd, aranybogarat, kezdődjön a történet. Tekerd! Ugye az elején van ez a színkód, jó, ezzel ne foglalkozzál. A kisolló, az a javítósáv, ha szakad a fű, oké? Oké, na figyelj, Rozi, álljál meg, mert elszakad a film. Jó, megjelent az eleje főcím. Tapsolni meg én fogok, mi? Azért régen voltunk már moziban, mi? Igen. Csak a Torrentó dalakról töltögetjük le illegálisan a premier filmeket, mi? A moziban meg nem járunk. De ezért tartott a magyar filmgyártása ott tart. Meg is érdemeltük a nyakunkba Endit. Na, azt mondja, hogy Sobri Jóska színre lép! Sobri Jóska töltöttünk. Címszereplője gondolom világos. Színre lép! Hoppá! A 19. század legelején járunk, joggal gondolhatnánk, hogy monokrom, vagyis fekete-fehér filmet fogunk látni, de nem! Kész technikai csoda folytán színes emulzióra exponáltuk, innen a színre lép kifejezés, színes filmet fogunk látni. Rozikám, szülessen meg az a gyerek, tekerd aranybogaram! Gondolatba utazunk vissza a 19. század legelejére, hölgyeim és uraim! 1810-et írunk, Báró Mikony Széplaki, baltavári birtokán, az idős házaspárnak, idősebb pap Józsefnek és kedves feleségének a kéményén fészket rakott a gólya, megszületett elsőszülött kisfiúk Józsika. Józsika pap József néven látta meg a napvilágot. Mivel a szülei a győrmegyei soborközségből vándoroltak oda, így rájuk ragadt, hogy ők a szobriak. Nem sokat vattakoltak a névadással akkoriban. Józsika 3 kg 60 dekával született 51 centivel, a korán küldköztek rajta a tipikus betyár jegyek, úgy mint matkiásan pödört bajusz. Az úri
Szomjasan nyírod, rövid frizura! Szándékos összesmelírozás. És a feje tetején már a születése pillanatában ott volt az elmaradhatatlan Sobrika. Hoppá, emletett könnyű szülés. Ma már kétszer ide citáltam Zsigmond Freudot, utoljára hadd citáljam, ugye bár inkább Gustav Jungot kellene, bár kollégát és barátok voltak, ugyanis archetipizálás következik. Ha egy családban kisgyerek születik, mi az, amit sajnos nem tudunk elkerülni? Segítek, a rokonokat. Azok másnap elindulnak hosszú tömegsorok a gyereket nézni, ha kell, ha nem. Bemutatok néhány tipikusan viselkedő gyerek látogató rokon archetipus. Ha véletlenül valaki magára ismer, vagy valami rokonára, csak a fatális véletlen egybeesés műve, az újfent mosom kezeimet. Hölgyeim és uraim, biztos mindenki ismeri azt a gyerek látogató rokon fajta típust, aki minden áron valamelyik szülőhöz akarja hasonlítani azt az újszülöttet, pedig kezdetben minden csecsemő Sir Winston Churchillre hasonlítja. A betyár minden, itt a gyereknek tiszta apja. Sok sikeren jár, biztos mindenki ismeri azt a rokon típust, aki görcsösen meg akarja nevettetni ezt a szerencsétlen gyereket, aki jegyzen meg még, ugye nem is lát. Ez az a típus volt, aki igyekszik lehűlni a gyerek szintjére. Most jön az a típus, aki meg akarja nevettetni szerencsétlen. A legidegesítőbb típus, a harsány hiperaktív szomszédasszony. Ja, Istenem! Tudjuk, van az, aki szereti így feldobálni, csak nincs mányi színészünk, mert felakasztottuk őket. Légy szíves, tekert tovább, nőjön föl az a gyerek. Eltelt az idő, hölgyeim és uraim, eltelt 22 esztendő, ha keveset nem mondok. Márpedig én mondanék keveset, mikor tudom, hogy pont annyit telt el. 1832-ben járunk, Sobri Jóska életében dramaturgiailag az egyik legfontosabb sarkalati pont következett el. Az első bűnbeesés pillanata, mely meghatározta a hősünk később teljes szakmai pályafutását. Na, ahogy azt Kossuth Díjas láger szövegíróink Szenes Bradányi Fáji Esnagy is megénekelte, mások vittek rossz utakra engem. Jóska esetében se volt ez másképp. Három idióta barátja, név szerint Kertész János, Gubi Miska és Páncsi Ristók egy szép napon ilyen formán kezdték el provokálni Sobri Jóska bimbozzó férfiú önérzetét. Íme! Hát gyere velünk, Jóska! Hát menjünk Balatont lopni ma! Nem megyek, etikátlan. Gyere, Jóska! Haverok, buli, manga! Bocsánat, a haverok, buli, manga kifejezés a korabeli petyár zsargonban azt jelentett, hogy gyere, lopjunk mangalicát, jó? Nincs köze ez a nagyszemű japán animációs stílushoz, csak mondom. Nem megyek! Gyere, veszélyen vágom a fejedet! Szaladok serényen. Na, ugye? Nyomósabb érvek súlya alatt Jóska végül is meghajolt. Kezébe kaparintott a malac eltérítő kézi készülékét. Éjszaka lepele alatt, nem tudom mennyire nemzetközi a rendezvény, Unter dem Klepetyus von der Nacht, Under the Cover of the Darkness. Éjszaka lepele alatt, oda settenkedtek a zeplényi kanász falkájához. És a zeplényi kanász falkájából. Elhajtottak 6 darab malacot. Dramaturgiai szempontból tök minden. Elhajtottak 4 malacot. Másnap a Zirci vásárba pénzét tették, és elég, hogy bementek volna a veszprémi kocsmába, hogy eligyelt az árát. Mi történt? Valami névtelen feljelentés kapcsán, ami akkoriban a divatban volt, már a hál' Istennek már kipusztult. Sobri Jóska föl sem mocsúdott. És már is 9 zsandár kísérte őt a Szombathelyi főutcán. Razikám, tekerd, légy szíves. Thank you.
9 zsandár kísér engem. Az többféleképpen értelmezhető. De mondjuk teszem azt, ha szólózenész vagyok a Vám és Pénzügyőrség nagy zenekarában, előfordulhat az, hogy 9 zsandár kísér engem. Mondjuk G-durban, de itt nem erről volt szó, hanem arról, hogy Csobri Oskát 2 év 4 hónap jogra és letöltendő börtönbüntetésre ítélték, malaszlopás vétségűben bűnösnek találtatták, és ezt a büntetést a Szombathelyi Büntetés Végrehajtási Intézet vendégszeretetében kellett, hogy eltöltse. Itt meg kell, hogy cáfoljak egy 100 000 éves ős magyar dalt, hiszen itt a börtön ablakában soha nem süt be a nap, amit önök is látják, dől be a fény az ablakon. És itt töltötte Csobri Oska rabbi éveit. Azt gondolnánk, hogy rosszul érezte magát, mert egy börtönbüntetésnek ez lenne a lényege. Csak hogyha ezt gondoljuk, ennél nagyobbat nem is tévedhetnénk. Miért? Nem érezte magát rosszul, tegyük fel a kérdést, jogosan. Megmondom miért, több oka van annak. Az egyik az, hogy lejárt a konditerembe tépni a vasakat, és korabeli néprajzos szakzsargonnal élve igazi paraszt adonisszá gyúrta ki magát, de nem ez a legfontosabb ennél. Fontosabb az, hogy a tapasztalt cellatársaktól kitanulta a kutyafittyet. Megtanulta a betyár szakma minden csinyát, bínyát, hogy azt nem mondjam, a népművészet ifjú mesterévé vált ezen a szakterületen. De még mindig nem ez a legfontosabb. A legfontosabbat az értem a végére, mert gyerekek ülnek az első sorban. Hát megpróbálom valahogy ravaszul körülfogalmazni, hogy a felnőttek és a katona viseltek pontosan értsék, hogy mire gondolok. Szóval messziről indítok, jó? A börtönnek volt egy igazgatója, egy bizonyos Benkő Lázár nevezetű tüzevesztett porkoláb. Nem tudom, mennyire fogalmazok egyértelműen, aki az élet egy bizonyos keskeny szakterületén nem feltétlenül tudta ugyanazt a produktumot nyújtani, mint 10 évvel korábban. Emúgy a kedves felesége. Sorkodi Boriska, hát akinek akkora... Az optikai tuningolás területén nem hagyott kívánnivalót maga után. Az apuka meg ugye már nemigen teljesített. Hát a Jóska meg ott volt kapóra. Jaj, elkezdődött közöttük szövődni. Egyfajta börtönromantika. Jaj, beszéltek ám mindenfélét a népek. Beszélték azt is, hogy mikor letelt a büntetés, Jóskát úgy kellett páros lábbal kirúgni a börtönkapu, mert nem akart hazamenni. Van egy másik verzió, miszerint Sarkadi Boriska személyesen segítette Jóskát a szökéshez. A szép napon, amikor bevitte neki saját, speciális receptje alapján sütött szabaduló töltött béles buktáját, akkor a szülők és gondviselők most a kiskorúak szemét tényleg egy 15-20 másodpercre befogják, akkor a felnőttek és a katona viseltek rövid betekintést nyerhetnek a korabeli cellaszex legmélyebb bugyraiba, és íme! Az, aki rosszra gondol, nyilván, mert a rács elreszelésére történő rávezető gyakorlatokat láthattuk, de nem is ez a lényeg. A lényeg az, Jóskának letelt a büntetése, és hazament az édesapjához. Gyere, édesfiam, mert így is csúszásra kezdtünk, gyere már. Letelt. Jó, milyen volt oda be? Kaja? Csajok? Hogy lehet bejutni? De minden, nem ez a lényeg. Nem erről kell, hogy beszéljünk, hanem arról, hogy mint börtönből szabadul fiatal, Jóska előtt nem túl nagy perspektívát nyílottak meg. Az egyik rosszabb volt, mint a másik. Két dolog közül választhatott. Vagy ott marad az édesapja mellett élete végéig turni, azt a zsebkendőnyi, sovány, köves, bakonyi talajt, azért az egyszem vörös hagymájra, ami ott cincog a tarisznyába, ugye ismerik, van ez a Pentaton népdal, énekzene tankönyv, 6. osztály, 14. oldal lapolja. Nem egy nagy perspektíva. A másik lehetőség talán még ennél is rosszabb, hogy elvitték az osztrákok 12 évre katonának, akkor ez volt a szokás. Úgyhogy ebben a dramaturgiai elágazó pontban nem szeretnék önök helyet dönteni. Bemutatunk néhány másodpercet, mi lenne, ha egyik féleképpen folytatódna, megadok egy telefonszámot, jó? Talán bemutatunk néhány másodpercet, mi lenne, ha nem így, hanem amúgy folytatódna, megadok egy másik számot, nyilván nem elbíjas. Amelyikre több SMS-en úgy folytatjuk a történetet, jó? Nézzük meg, hogy mi lenne abban az esetben, ha Csobri Oska ott maradna édesapja mellett, élete végéig nehéz agrárfizikai munkát végezne. Láthatjuk, hogy Jóska ez esetben sokat fog kaszálni, meg felejtékezni fog, ez nehéz agrárfizikai munka, sokat fog kapálni.
kapálni fog, sokat izgalmasan is felejtékezni fog, és sokat fog keredézni. Aki azt szeretné, hogy ilyen izgalmasan folytatódjon a történet, az a 0-29-1-7-1-3-3-5-ös számra küldjön MLDS SMS-eket, jó? Most pedig nézzük meg, hogy mi történne abban az esetben. Jóskát ellenéig hozták a 12 évre katonára. Herr Obersturban Führer József Szobri, Habak Tuschwein, Liegen Tuschwein! Habak Tuschwein, Liegen Tuschwein! Habak Tuschwein, Liegen Tuschwein! Rexum, Linksum, Rexum, Linksum, Rexum, Linksum, Rexum, Linksum, Rexum, Linksum, Musik halt! Aki azt szeretné, hogy inkább így folytatódjon a történet, az a 0629-171338-as számra küldje nem eddig SMS-eket. Én megkérdezem kolléganőnket, hol tart a szavazás. Nellike, drága édes! 50-50! 50-50, na gyönyörű, nem sikerült eldönteni, akkor itt leszünk egy darabig. Nem sietünk sehova, ugye? Váltás, fehér nemű, hárnapi hideg élelem mindenkinél van. Akkor legyen az, hogyha nem tudtuk eldönteni, akkor ebben a dramaturgiai elágazó pontban bízzuk a döntést magára, Jóskára. Jóska ugyanis hátrament, és a díszlet háta mögött a jebográcsában meghányta, vetette az A és a B verzió összes előnyét és hátrányát, és vajon melyiket választotta? Ugye érzed, Rozi, hogy ezt te fogod nekünk megmutatni? Teker tovább! És Jóska végig gondolta az A és B verzió összes előnyét és hátrányát, és végül a C verziót választotta, úgy van, egyiket se, de hát betyárnak. Most akkoriban nem volt túl sok választási lehetőség, mert Marseille-ben még nem létezett az idegen légió, még nem voltak ilyen non-profit művészeti alapítványok. Akinek nem fülött a foga a melóhoz, az kénytelen volt beállni betyárnak. Jóska is ezt csinálta. Ezért a Bakonyban található, ma is megtalálható Padragi Pokollik nevezetű cseppkőbarlangba berendezte a főhadi szállását. Technikai szünet 6 másodperc. 1, 2, 3, 4, 5. Szünet vége. Berendezte a főhadi szállását. Rendezői bal oldalon láthatjuk a Benetton narancssárga Wertheim szekrényt, ebbe tartották a rabolt kincseket, amit csak a gonosz gazdagoktól raboltak el, és szétosztották a rászoruló szegények között, hogy ezt mindenki így gondolja. Most egyik szép napon Jóska eképpen kezdett el morfondírozni. Azt a pici kalapos Jézussát, ugye ez volt a kedvenc szavajárása. Hát az rendben van, hogy én itt jó prosperáló kelet-közép-európai betyárként működök, de ha nem lépek ki a nemzetközi piacra, hát lemaradok a nagy leosztásokból. Úgyhogy ez az uniósdi gondolat sokkal régebbi, mint sejtettük volna. A Sobri Jóska a Padragi Pokollik nevű főhadi szálláson összehívott egy nagy nemzetközi betyár találkozót. Ezt már úgy hívják, hogy G8-ak, akkor még nem itt hívták. Csehszlovákia színeit személyesen Rumcájsz képviselte a rejtetetlen erdőből, a maláj zászló mögött Szandokán foglalt helyet, és a brit színeket Robin Hood képviselte, a Sherwoodi erdőt képviselendő. Sobri Jóska pedig, mint levezető és korelnök, levezette az ülést, és ahogy kis hazánk történelmében párszorban megtapasztaltuk, ha a nagyok összejönnek, mindig felosztják egymás közt a világot, így történt ez itt is. Rumcájsz a vicsini polgármesteri hivatalt és a rejtekadó erdőt kérte és kapta magának. Szandokán a Malajzé Tigris Parkban lett ügyvezető igazgató, míg Robin Hood a Sherwoodi erdő részvényének 51,5%-át, vagyis szavazati többséget nyert. Sobri Jóska pedig Magyarországot, azon belül a Bakonyt kérte és kapta magának. Majd miután így felosztották közösen a világot, harsányon elénekelték a betyár nacionálét, de ezt nem fogjuk meghallgatni. Ez a végre! Ezek elénekli, a kedvenc jelentem következik, azért is mondtam, hogy teker. A betyár élet! A betyár élet napfényes oldaláról beszél. Egy közgazdaságtani kérdéssel indítok, nem kell tőle megijedni. Miért éri meg betyárnak lenni? Hát miért? Hát amiért mindent, ugye a pénzért. Mit tudunk a pénzről? Hát én már szinte semmit, de önök még hátra tudnak valamit. Az idősebbek ugye a marxista közgazdaságtanból, a fiatalabbak a Samuel Hanson vagy a Keynes, attól függ, hogy mikro vagy makroökonomiáról beszélünk. A pénz egy olyan passzív gazdasági eszköz, mely azáltal aktivizálódik, ha tranzakcióba bocsátjuk. Na jó, ezt lefordítom magyarra. Úgy mükszik a lóvé, ha sört veszünk a kocsmába. Na, ez így világ, nem? A betyárok a közgazdaságtannak ehhez a keskeny részéhez nagyon értettek. A többi ez annyira nem, de ez nagyon. Minden este közgazdaságtani megfontolásból beözönlöttek Répa Rozi kocsmájába. Répa Rozi
Szobri Jóskának nem is annyira titkos babája volt, hát ugye arról kapta a nevét, amit nagyon szeretett. De már úgy értem, hogy ilyen zöldséglépőt kúrán volt a csaj. Na szóval, minden éjjel a betyárok beüzönlöttek Réparozi kocsmájába, és ordenári mulatozás közben elverték az aznap rabolt kincseket, íme! Megállítom a jelenetet, ugyanis két dolognak kellett azonnal szemet szúrni önöknek, mint gyakorolt publikum számára. Az egyik az, hogy Istenem, micsoda intelligens betyárok a magyar betyárok, hisz bakonyi betyár létükre lám milyen magas jártasságot mutatnak a rába közi táncdialektusokba. De nem is ez a legfontosabb. A legfontosabb itt, ez a betyárnak látszó tárgy. Csak hogy elárulom, hogy ő nem betyár, hanem Rádai Gedeon, gróf Rádai Gedeon véreskezű teljhatalmú csendbiztos áruhába bújt titkos rendőre, aki beszűrődött Jóskáék bandájába, és onnan küldözte ki a jelentéseket. Van itt történelem tanár? Nincs, jó van, mert Rádai Gedeon nagyon jó 60 év múlva fog megszületni, csak annyira emblematikus figura, nem akartam kihagyni. Tudjuk, ki volt gróf Rádai Gedeon? Gróf Rádai Gedeon véreskezű teljhatalmú csendbiztos lett Magyarországon megbízva azzal, hogy számolja fel a betyárvilágot. Na és ő felszámolta. Kevés dolog van olyan precízen felszámolva Magyarországon, mint a betyárvilág. Amikor Móricz Zsigmond hírt szerzett arról, hogy a szegedi várbörtön kazamatájában micsoda embertelen kegyetlenségek zajlottak, akkor egy újságcikkben úgy fogalmazott, hogy az a mód, ahogy Magyarországon felszámolták a betyárvilágot, nagyságrendekkel volt gyalázatosabb, mint amit a magyar betyárok valaha elkövettek. Rádai, verjen meg az Isten! Soha ne segítsen belül a kilincsen. Három szegény legény fogja le a szemed, azok szabjanak rá túri szemfedelet, azt a temető árkába, tej, azok földeljenek. Szóval nem volt egy népszerű ember, de precíz szakember volt, ezt nem lehet tőle elvitatni. Áruhába bújt titkos rendőre beszűrődött Jóskáék közé, és onnan küldözte ki a jelentéseket. Csak hogy a magyar betyárokat nem ejtették fejre. Éles szemükkel, ami itt látható a csipa mellett, éles szemükkel kiszúrták, hogy a palacsintába belekerült egy kis nem lekvár rész. Megfogták a titkos rendőrt, odavitték a akasztófalára. Ne, mit akarjak, én csináltam semmit, ártatlan vagyok! Hoppá, egy nap két akasztás ingyen, csak úgy mondom. És már majdnem felakasztották volna, amikor berongyolt Csobri Jóska, kezében tartotta 32-esét, ezében tartotta a 32-esét, egy minőségi lőszerrel megtöltve, és a levegőbe lőtt. Ezzel megakadályozta az azonnali lincselést, és fel kell tennem egy kérdést. Ha van egy percük, akkor egy igazi irodalom történeti ritkaságról fogok beszámolni. Ha nincs egy percük erre, akkor megyünk tovább a történetben. Nekünk így is jó, úgy is jó. Van egy percük, vagy nincs? Van! Egyhangulnak, igen, vagy jól van, oké. Veszprémi levéltári kutakodásaim során találtam egy négy soros verset, amiből világossá vált számomra, hogy haikut nem csak a japánok tudnak írni, négy sorost nem csak Pilinszky tud elkövetni, hanem a levéltári emlékezet szerint képzeljék el, maga Sobri Jóska is. Ugyanis ezt a négy soros verset a levéltár emlékezet Sobri Jóska saját maga által fabrikált versének tartja. Én nem ígérem, hogy az irodalmi Parnassust fogjuk vele ostromolni, de mégiscsak egy magyar betyár dokumentált saját maga által írt négy soros verse következik, ezért állítottuk színpadra ezt a jelenetet. Ugyanis a jelenet ott tart, hogy két bandatag, Lexi és Rece éppen fel akarják akasztani a titkos rendőrt. Berongyó Jóska levegőbe lő, és a következő négy sorost improvizálja. Lexi gyerek is ott vagyon! Rece mondja! Lőjük agyon! Sobri mondja! Ne bánsd őtet! Kíméld a tisztviselőket! Köszönjük szépen a fergeteges tapsot ennek az igazi irodalom történeti ritkaságot! Ez a világos szemállik! Mindenki számára!
a bérben és fizetésből élők az alkalmazottak irányába, úgyhogy a rendőr megúszta az azonnali lincselést, de a büntetést nem! Még ott réparozik kocsmájának padlatán deresre húzták, pedig meleg volt. Márhogy az idő. Lecsupaszították itt ezt a nagy izomcsoportot, aminek tudományos neve Musculus gluteus maximus. Egyenes magyarófa veszővel rámértek neki. Figyelj, Rozi, te nekünk dolgozol, előválasztási jogod van, mennyit kapott? 25. 10? 10 először, valaki megadja az 50-et? 50 ott a hölgynek, 50 először, 50 másodszor, kiad érte 100 botütést, 100 az úrnak, 100 először, 100 másodszor, akkor ne lacafacászunk, megadja valaki az 1000-et, 1000 az úrnak, 1000 botütést, megjegyzem, hogy a 30 körül van a lélektani határ, 1000 botütést, valaki megadja a 10 000-et, 10 000 botütést az úrnak, 10 000 először, valaki esetleg 100 000-et, 100 000 a fiatalembernek, 100 000 először, 100 000 másodszor remegő ajkkal kérdezem meg, valaki megadja az 1 000 000-t? Igen! 1 000 000 botütés a hölgynek! Licitet leütöttük, 1 000 000 botütés következik. Real time-ba fogjuk végrehajtani, ez 6 kötőjel 9 hetet szokott igénybe venni. Kényelmesen figyelem! 1 000 000 botütést végrehajtani. Jó, rendben van. De csak azért, mert még ezután lesznek fellépők. A mai nap kedvéért 100 000-esével fogjuk kimérni az 1 000 000 botütést. Figyelem! Az ítéletet hajtsák végre! Jó! És még egy ráadást én is adok neki. Egy millió egy botütés. Gondoljunk bele, kész orvostörténeti csoda, hogy egyáltalán szól érte a delikvenst. Irodalom fajsúlybeli összevetés véget, hagyj jegyezzem meg, nem kevés büszkeséggel a hangomban, hogy Fazekas Mihály a Ludas Matyi tokkal vonóval 25 botütésre alapozta, ez meg 1 000 000 egy jóval. Lehet tovább tekerni, Rozikán, teker tovább, ugyanis a dialektika szabályainak megfelelően a betyár élet napfényes oldala után szót kell ejtenem a betyár élet árnyékos oldaláról is. A betyár élet árnyékos oldaláról is szót kell ejtenem. A betyár élet árnyékos oldaláról is szót kell ejtenem. Ugyanis ez a jelenet, ahol most vagyunk, a vég kezdete, de azt is mondhatnám, hogy a kezdet vége. Ugyanis hol vagyunk? Keszthelyen vagyunk. Hunkár Antal nyugalmazott inszurgens ezredes keszthelyi villájába, amit Jóskáék éppen kiraboltak. Amit önök is látják, Hunkár Antal éppen térden állva könyörög a lányai életéért, amit Jóskáék meg is kímélnek. Lent a pincébe be vannak zárva a cselédek. Hallgassuk! Jaj, kis állapki! Kis kitáó! Már elég lesz! Ez jelzésértékű metafora. Na, szóval be vannak zárva, Hunkár Antal térden állva könyörög a lányai életéért, amit Jóskáék meg is kímélnek, de a készpénzt, a családi ezüstöt, a színes és nemes fényeket magukhoz veszik. Leakasztják a falról a Picasso és a Kandinsky gyűjteményt, elvihazzanak bele az ég alja felé. Csak hogy... elkövettek egy végzetes hibát. Egy olyan végzetes hibát, aminek folyamányaképpen 3 perc múlva szügyig fogunk gázolni a friss habos vérben. Szügyig. Ugyanis milyen hibát követtek el? Hunkár Antal volt az az ember, akivel nagyon nem kellett volna újat húzni. Mert ki volt Hunkár Antal? Mint említettem, nyugalmazott inszurgens ezredes volt, nagyon népszerű ember volt azért az országban. Tudjuk, mi az inszurgencia? A nemesi felkelés intézménye utolsó csatáját pont Győr mellett hívtuk 1890-ben Napóleon ellen, hogy elvertük, ugye? Na, de nem ez a lényeg, hanem Hunkár Antal ezen túlmenően túlsgazdag bankár volt. Már forrósodik a helyzet, irgalmatlan tőkével rendelkezett. De még mindig nincs vége. Hunkár Antal tagja volt a Magyar Szent Koronának. Ezt ma úgy mondanák, hogy országgyűlési képviselő volt, kormánypárti, hoppá. Iszonyatos kapcsolati tőkéje volt, irgalmatlan mennyiségű pénze. Nagyon nem kellett volna újat húzni vele, ugyanis ahogy Jóskáék elmentek, Hunkár Antal felpattant, meg sem állt 5. Ferdinánd császárig, és addig ütötte az íróasztal sarkát,
ezt ma úgy mondanánk, hogy lobbizott, ami ki nem követelt magának egy jól felfegyverzett osztrák reguláris hadsereget, mely túlerőben, iszonyatos túlerőben üldözőbe vette Jóskáék maroknyi seregét, de ezzel nem elégedett meg Hunkár Antal, hazaszaladt, és a magyar nádor íróasztal sarkán is addig lobbizott, amíg onnan is ki nem követelt egy jól felfegyverzett, iszonyatos túlerőben lévő reguláris hadsereget. Én már két iszonyatos túlerőben lévő reguláris hadsereg üldözte Jóskáék maroknyi seregét, hát amit a legnagyobb jó indulattal is mondjuk civil félkatonai szervezetnek tudnék titulálni, de láthatjuk, hogy innentől a végső brutális vérengzés másodpercek kérdése, hogy menjünk vele bátran szembe, Rozi, tekert! Ugyanis a tél beálltával Jóskáék Balaton-Edericsnél rámentek a Balaton jegére, és déli irányban átkeltek a befagyott Balatonon, nyomukban az iszonyatos túlerővel. Majd tovább menekültek déli irányba Sovony megyében, nyomukban az iszonyatos túlerővel. Majd Sovony megyéből tovább menekültek Tolna megye irányába, nyomukban az iszonyatos túlerővel. Majd Tolna megye határában a Lápafői nagy réten Szobri Jóska megállította maroknyi seregét egy hatalmas nagy tölgyfa árnyékában, nyomukban az iszonyatos túlerővel. És Szobri Jóska eképpen morfondírozott. Azt a pici kalapos Jézusát! Egész életemben csak nem menekülhetek, valamikor szembe kell, hogy nézzek a végzetemben, legyen az most! Megállította maroknyi seregét, erősen fölfegyverezte őket, szembefordultak, és halált megvető bátorsággal néztek a biztos pusztulás két szőrös szeme közé, mert a látóhatáron már kezdett felsorakozni az iszonyatos túlerő. Nekem pedig, hölgyeim és uraim, van szerencsém bejelenteni, hogy a világtörténelem során először interaktív ütközetre kerül sor. Segítsetek nekem szétosztani a pirotechnikai eszközöket. Mindenkinek adjatok, a felnőtteknek is. Aki azt mondja, hogy nem kell neki, szavarjátok haza. Mindenkinek. Segítsetek, hogy ez az alom tovább módszere. A végén a fel nem basztott pirotechnikai eszközöket le kell adni nekem, mint zsillasztal utána a tetárnál. Adjatok mindenkinek. Megvárom, amíg szétosztjátok. Addig bemutatom, hogy működik ez a népszerű pirotechnikai eszköz. Ez az úgynevezett tüdőtúlnyomásos tenyér összecsapatjú túrancs. A működése a következő. A pirotechnikai eszköz belsejébe juttatom a töltetett pneumatikus úton. Ha csak a szólok, akkor kell elsütni, jó? A folytást a hüvelyk is mutatójammal végzem. Majd az elsütést, amit most még nem kell csinálni, majd csak a jelt adok. Az elsütést majd úgy kell csinálni, hogy tenyerem két relatív gyors közelítés irányban, hogy hatalmasat kell tapsolni. Felhívnám figyelmet arra, hogy ez az anyag már nem gyerekkorunk zacskójának az anyaga, nagyobbat kell ütni, mint amit kezdetben gondolunk, mert különben nem fog eldurranni, annyira nyom, hogy a 19. század közepe táján hangtól biztos egy között lett volna, jó? Úgy nagyobb kell majd csapni. Mindenkinek van? Még annyi a feladat, hogy ketté kell, hogy osszam a nézőteret, mert a személyiségem alapvetően ilyen megosztó. Mondjuk itt vagyok én, a háttérben mondjuk ott van egy ilyen kisebb tüzé, a tompetőn valami jelentéktelen kápolna. Annak a tetején van az a kis torony, vagy kutágás, hogy mi a franc. Annak a tetején és közöttem húztunk képzeletben egy vonalat, jó? Aztán az euklidészi geometriában vagyunk, hagyjuk ezt a lobacsacskin, ezt a bójai féle gömbfénymarasságot, jó? Euklidészi sík, két pont között legrébb távolság az egyenes. Az egyenestől erre első rész lesz a jobb oldal. Hát miért nagyon a figyelni, jó? Mert nekem jobbra esik, oké? Okay? Az erre első rész lesz a bal oldal, matematikailag, mert nekem balra van. Jó, most mindenki eldönteti ott a vonal tájékán, jól szeretne állni. Amikor a jobb oldalnak vezénylek, majd tüzet, a jobb oldal lő, bal nem. Amikor a bal oldalnak vezénylek, akkor majd a bal oldal lő, jobb nem, mert ugye már nem lesz mivel, jó? Tehát akkor egyelőre... Hogy? Narancsárga mikor? Narancsárga nem lesz. Azt nem is, ezt a színt nem is hallottam még életemben. Na szóval,
Egyelőre azonban még nem kezdődött el az ütközet, ugyanis a korabeli fegyverek lőtávolsága nem tette lehetővé, hogy azonnal tüzet nyissanak egymásra. A lápafejű nagyréten felsorakozik egymással szembe a két ellenséges fél, de a korabeli fegyverek lőtávolságán kívül álltak, ezért elkezdtek egymás felé menetelni. Hol az iszonyatos túlerő, jobbult előre, hol pedig jóstáig van ott is öregek. Aztán megint az iszonyatos túlerő, aztán megint jóstáig van ott is öregek. Aztán megint az iszonyatos túlerő, megint a túl, ez így ment, három nap, három éjszakán keresztül. Majd a negyedik nap hajnalán az iszonyatos túlerőben lévő császári és királyi haderő a jobb oldal, balra. Úgy ítélte meg, hogy látótávolságba érkeztek, a látótávolság pedig már majdnem lőtávolság. Megtöltötték fegyvereiket, és várták a tűzparancsot. És háromra tüzet nyitottak jóskájékra. Figyelem, egy, kettő, három, tűz! Csak úgy száporoztak a lövedékek jóskáik felé! Micsoda tűzfarma! Istenem, az emberiség történetének legvéresebb tűzfarma! Hogy a betyárom, nem maradt a dosom a válaszol! Háromra viszonyozták a tüzet! Egy, kettő, három, tűz! Csak úgy száporoztak a lövedékek a császár ilyen felé! Csak úgy száporoztak! Istenem, micsoda tűzfarma! Szűnyig gázolok a habos vérben! Szűnyik! Gázolok a habos vérben! Csak hogy hölgyeim és uraim! Van egy rossz hírem. Először a legrosszabbal kezdem. Az előadás után a szemetet majd összekészítem. De van egy kevésbé rossz hírem. Sajnos minden zaftos vérfürdőnek egyszer vége szakad. A császár és király iszonyatos túlerő győztesen hagyta ott a lápafői csatatere. Sobri Jóskáék bandája mindegy szálig a fűbe harapott. Sobri Jóska betyárvezér 9 helyen volt megsebesülve, ebből 3 volt csak halálos kimenetelű fejsérülés. A hátából állt ki egy láncsa, a combja át volt lőve, és a bal kezéről hiányoztak az ujjak, ezért jobban fogta Smith-en veszonyát, mert még volt benne az életnek egy maroknyi sziklája. És ekkor a haldokló Sobri Jóska a lápafejű nagyréten a következőképpen morfondírozott magába. Azt a pici kalapos Jézusát! Neki ugye ez volt a kedvenc szavajárás. Azt a pici kalapos Jézusát neki! Hát nehogy már ilyen purutja módon érjen véget az életem, hogy élve elkaptak a császáriak. Akkor már inkább önkezemmel vetek véget annak. Megfogta erősen megtöltött 32-esét. Megfogta erősen megtöltött 32-esét. Megfogta. Oda szorította egy létfontosságú szervéhez. Kicsi szerényebben följön. Oda szorította a szívéhez, mindegy, csak halálos legyen. És a beállt drámai csöndben, amikor a győri Kumbéla lakótelepről is ide hallatszódott a légy zümmögése, Sobri Jóska önkezével vetett véget az életének. És tulajdonképpen történetünk hivatalos végéhez érkeztünk, ezeket az adatokat a TASZ szovjet hírügynökség archívumából szereztünk, de látom, hogy vannak itt velem egykorúak, talán még nálam idősebbek is, ha meg nem sértek valakit. Mi még emlékszünk rá, hogy nem minden esetben a hivatalos irodások bontották ki az igazság minden szeletét. Mert hol van az igazság? Oda! Nem oda, hát ez egy filmsorozat. Nem is borban, mert az egy közmondás. Az igazság, hölgyeim és uraim, a nép emlékezetében vagyok. Ó, te csodálatos emlékezet, mint a dinnye, mely fel nem szelt, s nem lékezett, ahogy azt Pasztalányi mondta. Mert hogy tartja a népi emlékezet, hogy Sobri Jóska nem halt meg a lápafői ütközetben, hanem csak eljátszotta saját halálát. Nagyon egyszerű egyébként eljátszani azt, hogy főbe lövöm magam, csak ugye szétlocsan az agyam. De Jóskát kemény fából faradták, ő csak eljátszotta. És mi történt valójában? Ugye Rozi tudod, hogy te fogod erről a fájdot fellebenteni. Sobri Jóska nem halt meg a lápafői réten, csak eljátszotta saját halálát, és kivándorolt az Amerikai Egyesült Államokba, ahol
kitanulta a gyógyszervegyészeti szakmát, és megnyitott a kicsiny magánpatikáját, a Central Park East Side és a Fifth Avenue között elterülő kicsiny zöldövezeti térségben. Hölgyeim és uraim, engedjék meg, hogy bemutassam önöknek Mr. Joseph Sabri, New York-i gyógyszerész! Joseph Sabri, New York-i gyógyszerész, kicsiny magán patikájában saját dédanyja Magyarországról hozott speciális receptje alapján főzte a magyaros ízesítésű kalmopirint hagymás paprikás szaftal. Az amerikai fogyasztói társadalom pedig betért Jóska magán patikájába kalmopirint vásárolni. Képzeljék el, hogy nagyon ízlett az amerikai fogyasztói társadalomnak Sabri Jóska hagymás paprikás szaftos, magyaros ízesítésű kálmopirinje, és azt gondolnánk, hogy a történet pozitív végkicsengéséhez érkeztünk, elérkezett az anyagi konszolidáció időszaka, csak hogy ekkor beütött a krach! A fogyasztói társadalmakra úgy gyakran jellemző módon a kereslet túlnőtte a kínálatot. Sabri Jóska nem győzött elég hagymás szaftos kálmopirint gyártani. A sor feltorlódott. Egyesek már a szökrüket az ég felé rázták. Sabri Jóska előtt járta keze mind a cimbalokat. Próbált mindenkit kiszolgálni, de nem győzte. A sor feltorlódott. Panaszkodtak, elégedetlenkedtek. Jóska egy darabig tűrte. Egy darabig tűzte, hanem aztán, amikor egyszer csak az egyik vevő a fogyasztóvédelemmel kezdett el fenyegetőzni, akkor Jóskánál elgurult a gyógyszer. Iszonyatos karján megfeszültek az izmok. Na jó, hát úgy értem az eredetinek, ő egy színész. Iszonyatos karján megfeszültek az izmok, és azzal a felkiáltással, hogy az a pécsi kalapos Jesus szállt, a hamburger zabáló motherfucker atya úristeneteknek, egy jól irányzott lövéssel keresztül lőtte az egész amerikai fogyasztói társadalmat. Beszélt hangzik, mina, ezért érdemes színházba járni. Lassítva mutatom. Repül a golyóm is, eltalálja Frankit, Billit, Michaelt, Jennifert két helyen is. Ahányan voltak, annyi fele haltak szerte széjjel. Sabri Jóska pedig belefújt 32-esének csövébe. Elővette. Belefújt. Seképpen morfondírozott. Azt a pici kalapot Jesus szart neki. Hát hagyjuk már a fenébe ezt a gyógyszerű vegyészkedést. Van nekem tisztességes, becsületes szakma, betyára volnék, vagy micsoda. Ezért átmenetileg bezárta a kicsiny magánpatikáját a Central Park East Side és a Fifth Avenue között elterülő zöldövezeti térségbe, és újra alapította a betyár bandáját a Vadnyugaton. Bevet mindenkit a bandába, aki számított. Butch Cassidyt, itt a Sundance fűvéreket, Sheriff Gerettet, Billyt a kölykön, a jót, a rosszat és a csúfot, mindenki. Iszonyatos nagy vagyonát megsokszorozta. Majd az iszonyatos nagy vagyon megsokszorozását megint megsokszorozta. Majd az iszonyatos vagyon megsokszorozásának a megsokszorozását megint megsokszorozta. Tudjuk követni? Harmadik hatványon vagyunk. Exponenciálisan nő a lóvé, a függvényvonal egy parabola. Majd amikor amúgy sem kevés vagyonának a nominális értékét a 6x10 a 23-on szorosára növelte, amikor a világ összes pénze már az övé volt, amikor egzisztenciálisan már nem vezetett út feljebb, amikor betyár szakmailag a hófötte csúcson foglalt helyet, amikor egész hátralévő életében semmi más dolga nem lett volna, mint hogy 24 karátos színarany trónusáról lógassa a lábát a Karib-tenger langyos vízébe egy magán szigetcsoport kellős közepén, amit apró pénzből vásárolt, amikor már csak ez lett volna hátra, akkor mi történt? Beütött a krach. Jóskának elindult valami furcsa érzés szívtájék irányából. Tudjuk, ez az a betegség, amelyik ugyan nem halálos, de gyógyíthatatlan. Úgy hívják, hogy honvágy. Mondják meg, Jóskának honvágya lett. Vágyott haza Magyarországra. Vágyott a bakonyi fenyvesek susogó hangja után.
vágyott a kirablandó áldozatok arcát, eltorzító zöld grimasz látványa után. De legislegjobban miután vágyott? Legislegjobban réparozi tüzes ölelése után vágyott. Ezért iszonyatos nagy vagyonát. Hát nyilván valahogy egy Kajmán-szigeteki bankon keresztül átutaltatta a kőbányára, fölvette a, mit tudom én, a Richter Gedeon álnevet és egy hatalmas egy gyógyszergyárat alapított. Valószínűleg ellenlábaságról Frádai Gedeon meg alapító tag volt a Bayer RT-ben, és így zajlik köztük továbbra is a konkurálás, de ez már a budapesti értéktörzsdén zajlik. Azt sem tudom, tegnap hány ponton zárt, ahhoz nem értünk, illetve ahhoz sem értünk, ezért Rozi, segíts nekünk, hogy be tudjuk fejezni a történetet. Addig is megköszönöm önöknek a megtisztelő figyelmüket. Azonnal kitöröl a francba, jó? További jó szórakozást, a viszontlátásra!